Klaus Csaba vagyok, a VIA Elektromos Jachtok operatív igazgatója. 2005-ben kezdtünk el kettelési célú elektromos hajókat gyártani a Balatonra. 2005-ben, amikor kezdtünk, akkor nem létezett ez az iparág, hogy elektromos hajó. Ezért mindent ki kellett próbálnunk, motort, főkapcsolót, mindenféle alkatrészt, hogy létrejöjjenek az első hajók. Az első 10 év ez egy nagy útkeresés volt számunkra, így jutottunk el többek között a Vagóhoz is. Olyan eszközöket kerestünk a hajónk megépítéséhez, amik szélsőséges időjárási körülmények között, hőmérséklet, magas páratartalom, időnként vizes környezetben is hosszú távon biztonságosan megállják a helyüket, hiszen egy olyan terméket gyártottunk az ügyfeleinknek, akik hobbi felhasználók, semmiféle műszaki érzékkel nem rendelkeznek, és ezzel a biztonság az a legfontosabb szempont volt számunkra. Az első Vagóval szerelt hajóinkat 10 éve adtuk át, melyek azóta is problémamentesen működnek. A Vagóval mi szerelőlapokat rakunk össze, ami gyakorlatilag a hajóknak a gyomrában van. Az összes elektromos fogyasztó odaérkezik be, és onnan egy biztonságos kötéssel megy az energiatárolás felé. Nagyon-nagyon kicsi energiával is jó utazósebességet tudunk elérni. Tehát egy 40 lábas hajónál gyakorlatilag egy 2 hajszárító energiájával utazósebességet tudunk elérni, ami még a megnövekedett energiaárak mellett is egy élhető, fenntartható jövőképet hoz magával.